Mögöttem lévő fehér házban, ami egy járási hivatal, 21 millió forintért 2014-ben a hajléktalan emberek büntetését fogják, eljárását fogják végezni. Idáig 15 embert hoztak ide be, december elejétől, és ők, mivel ha nem tudnak hazamenni, akkor kénytelenek itt aludni egy számukra kiépített zárkaszerű helyiségben. Évek óta azzal is küzd a város mindenkié, hogy ne büntessék a hajléktalanságot, hanem próbálják csökkenteni a hajléktalanság mértékét. Egész Európában, Magyarországon van a legtöbb átmeneti szálló, ami annyit jelent, hogy non-stop ott lehet lenni, de így is Budapesten körülbelül a fele hajléktalan embernek van férőhely, akár éjjeli menedékei, akár átmeneti szálló esetén. Az országos statisztika szerint pedig csak a 1/3-ának. Nem ez a megoldás, hogy tömegszállókat növelünk. Érdekes módon a 20. század elején a főpolgármester az azt mondta, hogy egy népszállóban, hogy ha csak 4 négyzetméterre lesz egy embernek, akkor is legalább el kell falazni őket egymástól, hogy intim lakhatások legyen. A megoldás egyértelműen magasabb lakhatási támogatás, szociális bérlakások növelése, akár úgy, hogy a magántulajdonban lévő házakat is szociális alapon adják ki az önkormányzat vagy egy ügynökségen keresztül, és minden embernek joga van laknia, méghozzá nem barlangban, mint az őskorban, hanem normális lakásban, ahol van fűtés, hisz a megfagyott emberek többsége Magyarországon saját lakásában fagy meg, ahol van víz, gáz, vagy éppen villany, és nem pedig lenne. Mert több mint 300 ezeren laknak olyan lakásban, akár saját tulajdonban is, ahol se víz, se gáz, se villany. Néha még ablak üresen. Zárd a erdőlakás, zárd a erdőlakás, az lakás.